Ebben a videóban a Forest CRM okostelefonos verziójának hangfelismerő funkcióját mutatom be. A telefonképét egy kamera segítségével rögzítettük, hogy biztosítsuk a felvétel életszerűségét. Most egy vágatlan videó következik, elnézést a bakikért. Egy üzleti tárgyalást követően az autóban előveszem a telefonomat, csatlakoztatok hozzá egy mikrofonnal rendelkező fejhallgatót, és megnyitom a Forest CRM mobilos verzióját. Mivel a tárgyalást mai feladatként már korábban rögzítettem a Forestben, ezért a nyitóképernyőn meg is találom. Elegendő megnyomni a szerkesztés gombot, és a billentyűzet hangfelismerő funkcióját elindítva már mondhatom is az emlékeztetőt. 5 értékesítő kollégával dolgoznak, 4 megye tartozik egy munkatárshoz, 5 termékcsoportot értékesítenek. Jelenleg a konkurencia rendszerét használják, de bonyolultsága miatt munkatársak nem szeretik. Körbenéznek a piacon, és 3 ügyfélkapcsolati rendszert vizsgálnak meg. Fontos számukra az egyszerűség, hogy az ország minden pontjáról elérhető legyen a rendszer, az előfizetői díjak alacsonyabbak legyenek a jelenleginél. A döntés 3 hét múlva várható. Elmentem teljesítettként a feladatot, és rögzítek egy új feladatot, így 2,5 hét múlva, a döntés előtt felhívjam őket. Hol tart a döntéshozatal? Segíthetek valamiben? Ezt is elmentem, és készen is vagyok az emlékeztető diktálásával.